Az MR2 színpadáról néhány perccel ezelőtt jöttetek le. Ezek a srácok. Mi az, ami mostanában a legfontosabb veletek? Lepés Gábor, sziasztok! Hát én arra jöttem rá, hogy a Balkán fanatik az MR2 színpadáról. Cifra Miki, Jorgos és én tudom, na szóval. Elárultál bennünket, nagy kár volt. Én úgy szerettem volna, hogy nem mondjuk el, hogy kik vagyunk. Hát ha ez az ország elkezd kutatni, hogy kik voltak ezek a figurák. Cliff Richard. Igen. Szeptemberi és októberi programokból vetítünk, illetve olyan cirkuszi bejátszókat mutatunk most, amik majd a jövőben lesznek a Trafóban. Nálunk kortárs tánc, kortárs színház és zene található. Mi alapján választjátok a társulatokat? Hogyan találtok meg zenészeket, táncosokat, koreográfusokat? Tehát mi alapján választotok? Nagyon nehezeket kérdezek? Ahol az erejében tett a vég, ezen az emberben minden katona, és csak a széleten, aki él, de ha csak ünnöksz magasok magad, és nyálasok a sebeiden. Amikor még az ajtón megy, volt a kulcsukon keleg, legalább fel, a rihár. Az én zenekarom a KZ, egy berlini rap csapat, kint születtem Berlinben, és holnap németül fogunk rappelni, fellépni előszörre szigeten, és ez a hangszer, hát egy ilyen hang nem létezik másodszor a világon. Ez az egész gép csak egyszer létezik, és ez a hang is. És mi találkoztunk, és én fogok hozzá ütemeket játszani, kicsit scratchelni, de a fókusz az ezen a hangszeren lesz. Ez egy interaktív, szferikus filmfelvevő eszköz. 6 darab objektív van elhelyezve egy ilyen gömb formába, és szimultán veszi mind a 6 objektíven az észlelt környezetet. Mire használjátok egyébként koncertet felvenni, közönséget? Tehát mi az a legizgalmasabb felhasználási terület, amit eddig felfedeztetek vele? Hát az a jó ebben, hogy igazából a felhasználási terület ez rengeteg van, tehát ingatlan, hotelek, fesztiválok, események, bármilyen hírek. De most ugye hát igen, a fesztiválok ugye a legizgalmasabb felvétel, mert itt olyan terek vannak, meg olyan tömegek, olyan mozgás, amit mondjuk egy ingatlanban nem tudunk elérni, de így a felhasználását tekintve tényleg igazából az... Az ízek finomabbak, egy kicsit minden lassabb, kedvem remek, és a férem, egy kicsit minden lassabb, kevesebben pesed, ha a szívem, egy kicsit minden lassabb. Baba, ez sziget, de nézd rám én is, hogy nézek ki. De ne legyél, cuki, ne legyél. Nem fognak.